Kedves diákjaim, a következőkben szeretném megmutatni a Python rendszer feltelepítését, amely két részből fog állni. Nem győzöm hangsúlyozni a fontosságát, hogy 9., 10. és 11. évfolyamon tanulunk programozást, és az iskolánk által választott nyelv a Python lesz. A két fázis, amely a telepítéshez szükséges, először a Python fordító és futtató rendszernek a telepítése, majd ennek birtokában a program készítéséhez szükséges úgynevezett IDE, vagy programozási környezet föltelepítése következik, amelynek a neve PyCharm. Nézzük először magának a Python rendszerének a föltelepítését. A letöltésekhez a Chrome böngészőt fogom használni, de minden más böngészőn is hasonlatos. Lényeg az, hogy tudjuk, hogy a letöltött fájlok hová kerülnek. A keresőbe írjuk be a Python szót, és az első találatok között meg fogjuk találni a Python orgot. Fontos, hogy ezt válasszuk, mert ez az egyetlen hivatalos weboldal, és a letöltéseket innen kezdeményezzük. Itt külön szeparálva már megtalálhatjuk a Downloads részt. Legjobb, hogyha ide kattintunk, és látni fogjuk, hogy milyen verziók voltak eddig. Amik pirossal látunk, ezek már letűnt, már nem érvényes, nem támogatott verziók, és a 3.10-től kezdve választhatunk. Ezek közül a legutolsó 3.15-öst nem javasolnám, mert ezek még tartalmazhatnak hibákat, tehát még egyelőre tesztelési periódusban van. Ezeket a hibákat bugoknak nevezhetjük, vagy szokták nevezni, és látjuk, hogy itt az utolsó verziónál hát még a bugokat nem fixálták, a többinél viszont már igen. Úgyhogy mi a 3.14-es verziót fogjuk letölteni. Hol találjuk meg ezt legkönnyebben? Itt, ha megnézzük, akkor a harmadik sorban mondjuk, láthatjuk a Python 3.14.2-es verziót. Tehát ne ezt válasszuk, hanem itt az egyedi telepítőt, hogyha erre rákattintunk, akkor már is megindul a letöltés. Ezt a programot én már letöltöttem, úgyhogy át is fogunk úgymond nevezni a letöltés mappába, és elkezdjük a Python rendszer telepítését. A letöltésekhez itt is hozzá tudunk férni, legegyszerűbb erre az ikonra kattintva rögtön a letöltés mappába jutunk. A letöltés mappába már látható a Python 3.14.2 AMD64 nevű fájl. Ha esetleg nem ez szerepel, akkor újból meg kell kísérelned a letöltést. Indítsuk el a letöltést, a futtatást, vagyis a telepítést. Két lehetőség is van. A gyorsabb lehetőség a rögtöni telepítés, illetve a részletesebb, a programozáshoz, az informatikához jobban értőnek szánták, úgyhogy bármelyiket választhatjuk. Én azt javaslom az egyszerűség miatt, hogy az elsőt tűzzük ki, erre nyomjunk rá, de van egy nagyon fontos tennivalónk, mégpedig az, hogy itt alul, itt a négyzetbe egy pipát tegyünk. Ez azért fontos, hogy bárhonnan el tudjuk érni a Python rendszert. Ő ezt berakja ennek az elérési útvonalát a leggyakrabban használtak közé, és itt keresve meg is fogja azt találni. Ez a pipa hát tehát nagyon-nagyon fontos. Amennyiben rendszergazdai jogosultságunk van, tehetünk ide is egy pipát, ha nincs, akkor ezt a lépést kihagyjuk. Válasszuk tehát a gyorsabb telepítési lehetőséget, a felsőt.
Nagyszerű. Látjuk, hogy viszonylag gyorsan végbe megy a telepítési folyamat, úgyhogy be is zárhatjuk ezt az ablakot, és szoktuk mondani, a Google próbálja az evést, próbáljuk meg elindítani a Python rendszerünket, ezzel leellenőrizzük, hogy a telepítés sikeres volt-e. Ehhez viszont nekünk parancsori ablakot kell használni. Az egyik lehetséges módja az, hogy beírjuk a keresőnkbe a cmd parancsot, és már is itt van a parancsori ablak megjelenítésének lehetősége. Erre rákattintva egyszerűen a Python rendszer futtatásához be kell írnunk a Python